becsapom az ajtót. Belül van a kilincs. Vennék vissza, Kulcs. az nincs. Kis nadrágban indultam el. Szemétfödörrel. Hát ahogy kell, pár lépés csak a ledobó. De visszamenni most volna jó. Megáll a lift, kilép egy nő és azt mondja, hogy hú de kínos, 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 hú de kínos. Bemegyek a boltba, egy egész nemzedék áll mögöttem. Ne tuduljátok meg a csigabajnok. Emberek, csönd legyen! Madaráljon le 1 kiló bézint, a macskámnak viszem. Megállok és a hentes néz. Hú de kínos, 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 hú de kínos. Lemegyek a parkba, leülök egy padra. Jó is az. Hát aki szereti, kinek a pap, kinek a papné. Nekem speciál a sultgizi. Hát a gizi az egy. Ki nem mond. Szóval mindenki őt szereti. Géza bácsi, ha ügyes a gizi, cukrot ad neki. Hú de kínos, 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 hú de kínos. Gólya, gólya, A gilice? ja, Mitől véres a hátad? a Jóska mondta, hogy ott jön egy ipa. És Mi van? nem láttad? De remek ez a kórház. Üveg a kacsa, itt Mindenki beteg! Te figyelj, ki ez az ember? Dr. Szabin. Várjon egy cseppet!